Ja, ugye. De ú. Nagybaú, dobrý večer népem, nagybaú, haj és csalánevő, valamint söribó bartos újra jelentkezek. Nagybaú, harmadik világháború ugye most már nem sokára be fog következni. Nem most. Olyan nagyon nem fogunk bővelkedni élelmiszerbe, úr. Mi lesz ilyenkor? Csalán. Tehát is csalán. Csalán. Van. Haj. Milyen élelmiszer forrásaink lesznek, ha nagyon... De ez haj, ez is magunkból van, tehát itt, ami... Másik nagyon fontos dolog szakász, hogy... Ha nem lesz olyan nagy szerencsénk, mint utána lehet egyébként tovább azoknak a dolgoknak, basszát, ne... Hogy... Leningrádba a németek az 1900-ról ösmereteim szerint 30-as években fölrobbantottak egy cukorraktárat. A cukor, a kristály cukor így megolvadt, és a nagyon nagy hőség miatt mondjuk, ha szerencsénk van, akkor sörünk, ha nem is lesz, de borunk, Bartos Ezerjót, azt tudunk, de lesz is Ezerjót tegetteni. Ez most luxus. A sör, vagy akkor jobban mondva, akkor lesz luxus a sör, de mindenből tudunk amúgy egyébként alkoholt, de is alkoholt sörjeszteni. Na, az az egésznek a lényege úgy, hogy fölrobbantottak ott egy ilyen cukorraktárat, a megolvadt cukor csalán. És haj. Nem még lehet azért a szakadt pulóverbú is, mint szövet, ugye, szövet. Na és az az egésznek, hogy legalább megolvasztjuk a raktát, mint egy ilyen lába, bele jalófaszozott a sárba, főd alá. Bizony az emberek a sáros, cukros földet kaparták ki, az volt a zabáni való. És megrohanták a sáros cukros földet, az meg. És azt tették. Rátett ez a 30-as évekbe. Nagy Szovjetunióba. Hajus vitamin, csalán az eleve vitamin. Most már nagy a szakállam, úgyhogy lehet belőle döngetni. Mondjuk nem olyan nagy, de nem is akarok enni nagyobbat, mert a gázállatot majd a szakállnál, amikor a háború lesz, nem tudom főzni, ekkora szakállam lesz, akkor nem tudom főzni, aztán megfulladok, úgyhogy nem kell enni nagyobb szakát. Ezzel már meg is volt a reggeli. Kinom volt, de... Ne tegyél. Konyát. Tiszteltettem a cselektronikát, de a művirág nekem nem igazi virre.
De... Jó kis sör. Sziasztok. Konyha, szia.